Ricsi, és itt a Survivor Beta 3 gameplay lenne, és fussatok koboldot. Na, induljunk el erre, Ricsi, gyere. Hon vagytok, bazd meg, nem látok semmit. Csak egy embert, aki Gyere. beakadt a fába. Valaki így beakadt a fánál. Az Peti. Az Peti. Peti, nem akarsz véletlenül kijönni a fa mellől. Hon vagy? Ja, Ah! Hon vagy? Na menjünk Szabi inkább ketten. De oké. Na, Fa mellől gyere, ki. kövess minket. Peti, hogyha egyáltalán itt vagy. Ez most Azt nem nagyon... vagyok így be, what the fuck. Ah! Ó, geci! Én meghaltam! Ja nem. Mely nem? Valaki beakadt a fa mellett, ezt én is látom. Valaki sétál. Várjál, én megölöm a kutyát! Megölöm a kutyát! Nem akar megölni ez a kutya. Új, kutya feje volt. Szia! De nem akar megölni, ez laggol! De undorító vagy. Nem akarsz megölni. Kész. Kiátszottuk. Téged sőt meg. Engem most megölt, ennyi jót, köszönjük szépen a Nem is